Nem van ott, hogy Ez legalább elvitt a Bajút király. Itt van a kis Csikó barátom. Menj már innen. Szevasz kis Csikó. Hello. Szia. Puszika. Itt van a csomagos barátom. Arra hadd disznója. Belebüfög a telefonomba. Nézzétek meg, nézzük azt a hófehér hasát neki. Istenem, és lóg is neki. Akkor nézzétek meg a fülesnek a hasát. Nézzétek meg. De nem értek semmit, mondtál. Nézd meg. Árgus. Nézd meg, az meg isztalvi az árgus a füles, mert nem iszik semmit. Istenem. Itt van a kis Csikó. Itt van a kis Csikó. Jaj. Hello. Szervusz. Nem mutogatunk! Nem nyúg a piszka, meg szúr a pöcsödet. Legyük fel a pöcsödet. Ne szólj bele. Jó, a nyelvet kinyalhatod. Jaj. Nézd a Nem tudom, pénzbe. hogy kiviszi el ezt a sok szart. Hol alszol? Ne szólj bele, nem telefont a buzi. Hol alszol? Szemetjéhez jutom. Ott áll, mint egy fal. Egyszer visszafelejt az üvegút, meg látom, hogy bevágom az üvegút. Jó. Na, Róma már zavarjátok a csatornát. Elment a tényleg. Elment a tényleg. Szóljátok úgy kurucs. Takarító. Nő. Yeah. Nézzétek meg, takarít a barátom. Az meg egy büdös disznó. Ez már megitta a sört, amaz pakolászi konyhamalac lesz, és meg nézzük a tévét. A kurva, én kérdeztem buzi. Na. Verekedünk. Ilyen lazán, csak egy, ilyen lazán adjuk elő, hogy mi a véresgetőm van.